Azt, amit olyan jeges, hogy elcsúszok. Ez fog kihúzni. Hát, hogy elakadtunk a sípálya közepén. Hát én és a barátnőm Karina nem bírtuk megcsinálni. Hólánc, semmit nem segít. Ezt is tesszük. Hülye hólánc. Ő nem tehet róla, hogy ilyenkor tehát az ott fenn a pálya, tudom, hogy nem látszik semmi, pedig az, meg ez is itt még, és akkor ez a ratrak. Azt